Rettenetesen izgalmas időket éltünk mindenféle szempontból. Egy nagy társadalmi össztrauma. Társadalom manipulálható. Ruhatárnak nevezték a húsüzleteket egyébként a lengyel zsargonban. Van egy korabeli vicc, hogy két kutya, egy lengyel kutya meg egy magyar kutya találkozik Csehszlovákiában, és kérdezi a magyar kutya a lengyelt, hogy te hova mész? Hát megyek Magyarországra, és miért? Hát, hogy végre elizabálhassam magam. És te hova mész? Hát megyek Lengyelországra, és te miért? Hát végre kiugathassam magamat. A 80-as éveket meghatározóan jellemzi nem csak az ellenzéki együttműködés, mert az egy teljesen külön história, hanem a seft, a csencselés, a lengyel piac. Számunkra példa volt és tanulság. Lengyel-magyar társadalomban egy mély szimpátia van.